Szia, Brigi, örülök, hogy itt vagy. Köszöntelek a mikrofon túloldalán. Ilyen Niki, és köszönöm. Örülök, hogy vállalkoztál erre, hogy válaszolsz a kérdéseimre, mert nagyon szeretném ugye továbbadni ennek a programnak a lehetőségét, amit együtt ugye végigcsináltunk, ugye a Kulcs a megfelelési kényszerből való kilépéshez című mentorprogramot, és szeretnének megkérdezni, hogy neked mik voltak a tapasztalataid, hogyan élted végig ezt a 3 hónapot, és tudom, hogy te nagyon szépen végigdolgoztad, nagyon szép ritmusban ezt az egészet, és tulajdonképpen végeztél is a 3. hónapra, ugye, tehát nem nyúlt túl neked ez a program. Igen, igen. Igen, és akkor kezdeném is az első kérdéssel, hogy emlékszel-e, hogy mi volt az a momentum, amikor te eldöntötted, hogy jössz a programba, és hogy miért gondoltad, hogy neked erre szükséged van? Hát ugye én körülbelül másfél éve találkoztam ugye veled az Uh-huh. 5 napos kihívás programmal, akkor azt végigcsináltam, de akkor még én kisnyusziként, tehát hogy én nem voltam ugye csoporthíváson, meg semmilyen online, meg nem adtam magamról életjelet, semmit sem, Uh-huh. csak úgy gyakorolgattam magamnak, amiket úgy mondogattál, de akkor már tudtam, hogy részt fogok venni majd a mentor programon, ami meg is történt ugye most ősszel, mert ugye én már nagyon régóta foglalkoztam önismerettel, saját Uh-huh. magamon. Nagyon sok gyerekkori traumát, hát nem feldolgoztam, hanem inkább csak ráláttam, valamelyiket lehet, hogy elengedtem, nagyon sok családi működést megértettem ezáltal, de valahogy Uh-huh. azt éreztem, hogy tök jó, hogy ez így megvan, csak akkor én most mit kezdjek magammal. Tehát, hogyha nem az az élet célja, hogy másoknak tegyek jót, meg megcsináljam azt, amit kérnek tőlem, és mindig, nem tudom, szeretve legyek, és azért mindent is megcsináljak, akkor mi lesz az élet célja? És akkor oké, hogy ezekre így tudjuk, hogy mondjunk nemet, meg álljunk ki magunkért, de hogy ezek ilyen mondatok voltak csak a számomra, hogy tök jó, Uh-huh. csak hogyan? Tehát úgy éreztem Uh-huh. magam, mintha ilyen városi emberként engem kiraktak volna egy erdőbe, hogy ott van minden, mert ott van a bokorról leszedhető, ehető növény, meg ott van, Uh-huh. nem tudom, az állatka, meg a falevél, meg a, nem tudom, kulacs, de fogalmam sincs, ezekkel most mit kezdjek, és hogyan éljem akkor az életemet, hogy ott Uh-huh. tudjak létezni. Tehát, ha jól És értem, akkor ott volt minden mentálisan, tehát ott volt a igen, tudás, csak nem tudtad még alkalmazni, nem mélyült megélésé ez az egész. igen, mert ugye Uh-huh. este mindent tudok, csak nem tudom, hogy mit kezdjek vele. És akkor ezen Uh-huh. az 5 napos kihíváson, ugye az Innerwise által megtapasztalhattam, hogy ezek az én érzéseimről szólnak. Az én magamba vetett hitemről, vagy az, hogy én egyáltalán hogyan tudom irányítani az életemet. Tehát, hogy én saját Uh-huh. magamat hogyan szeressem és szerethetem, Uh-huh. hogyan legyen önbizalmam, tehát hogy azokkal a tapasztalásokkal, amik ott azokban érzékelés gyakorlatokban voltak, akkor így meg tudtam tapasztalni, ja, tényleg érzek. És ezekkel a feladatokkal én úgy éreztem, hogy akkor tök jó, ott vagyok az erdőbe, ott vannak az eszközök, és kaptam egy segítőt, ez voltál te, aki Uh-huh. majd megtanítja ezeket, tehát el is mondja nekem az eszközöket, hogyan használjam, ki tudom próbálni, Uh-huh. és azzal már tényleg az én életemre tudok rálépni. Uh-huh. Uh-huh. Úgyhogy én akkor eldöntöttem, hogy biztos, hogy részt fogok venni ugye ebbe a mentorprogramba, csak aztán ugye egészségügyi okok miatt ugye csak szeptemberben tudtam Uh-huh. elkezdeni. Szerintem annyira jól föl van építve a program, amit Uh-huh. csináltál, hogy először megtanuljuk, hogy tényleg érzékelünk, és az az érzés, amit érzünk, az valós. Igen, ezt fontosnak tartom, hogy mindenki menjen vissza önmaga érzékelésébe, mert ugye erre képesek vagyunk, valamikor még tudtuk, ugye babaként, kisgyermekként még tudtuk, csak ugye ahogy növekedtünk föl, a szocializáció, a kondicionálások során ugye elvesztettük ezt a képességünket, úgyhogy ezt nagyon fontosnak tartom, hogy ezzel indítsunk, és köszönöm, hogy kiemelted, mert szerintem ez tényleg ez egyik lényege az Innerwise-nak, hogy önmagamat tudjam érzékelni, és persze aztán mást is, de hogyha önmagamat tudom érzékelni, akkor ugye már tudom, mi az, ami nekem jó, mi az, ami nem jó, és amikor már azt érzem, hogy nem jó, akkor egy idő után úgyis nemet fogok tudni mondani, mert feszít. És akkor ez nagyon jó visszajelzés nekem, hogy te már érezted jóval korábban, és élt benned ez az egész, és közben elkezdted, vagy használgattad azt a néhány eszközt, amit adtam ugye a kihívás során, és felerősödött benned az érzés, hogy majd, hogyha kijössz ebből az egészségügyi helyzetedből, akkor majd be tudsz lépni ide. Igen, mert ugye, amit ugye mondtál, hogy tényleg fontos, hogy ugye az érzékelésünk, amivel akár születünk, az egy idő után el tud veszni. Uh-huh. Pláne ugye úgy, hogy én úgy szocializálódtam gyerekként, hogy nem azt mondták, hogy az, mit te érzel, az nem valós, hanem, hogy jaj, ne hisztíz már, jaj, az nem lehet, vagy jaj, azt nem úgy gondoltam, azt nem úgy mondom, és akkor
én meg ugye könnyen magamra vettem, hogy jó, akkor én értettem félre. És akkor utána ez tud egy spirál lenni, hogy a végén már tényleg minden egyes mondatot még, ami nem bántó, azt Uh-huh. is magamra tudtam venni, és annyira mélyre süllyedtem ezen a téren, hogy már ha csak egy számomra vadidegen ember mondott egy megjegyzést, már azt is magamra tudtam venni. És Uh-huh. akkor ennek ugye két része van, hogy akiket szeretek, azoknak akkor megpróbáltam mindig úgy viselkedni, hogy úristen, nehogy rosszat tegyek, meg mindig Uh-huh. érzékelni őket. Én akkor nem is tudtam, hogy nyilván én érzékelem őket, és már Uh-huh. automatikusan jó érzés volt, hogy mondjuk igen, ugye főképp a családjánál az ember, hogy minden gondolatát is kitalálom. Uh-huh. Nyilván ez ugye úgy tud menni, hogyha ő ráhangolódom, és nem magamra. Csak azért ugye alapjáraton egy temperamentumosabb típus vagyok, és amikor már belül éreztem, ahogy mondtad, hogy feszít, hogy oké, de én még mondjuk nem is vacsoráztam, meg egész nap nem ettem semmit, és már zabos vagyok, akkor egyszer csak kirobbantam, hogy Uh-huh. ha-hó, nem hiszem el, hogy mindig mindent én csinálok, tehát az meg már egy mártír szerep volt. És akkor mindig ez a spirál, hogy megbántom Uh-huh. azokat, akik szeretnek, aztán túl kompenzálva még jobban megteszek, hogy úristen, még egyszer elő ne forduljon, nyilván minél jobban kompenzálok, annál többször kirobbantam. Uh-huh. És akkor jött el az a pont, hogy akkor itt valamit kell csinálni, azon kívül, hogy persze én már nagyjából mindent tudok, hogy mi miért működik így, de nem tudtam mit kezdeni a helyzettel. Uh-huh. Tehát, hogy ebből a spirálból nem tudtam kilépni, hisz egy dologra nem figyeltem, a magam érzésére. Hanem egyszerűen csak volt olyan helyzet, amikor nem, én akkor sem, de az egy hiszti. Ugye, ilyenkor nyilván ugye, a másik oldaláról ezek csak kirohanásnak tűntek, hogy ebből a térből történt a nem mondásom. Uh-huh. A másik fél nem érti, hogy miért mondott ez most nemet, ez bolond. Uh-huh, uh-huh. Igen, hogy ott már nagyon sok minden volt a térben, és az adott pillanatban ez így tudott már megnyilvánulni. És voltak esetleg egyéb észrevételeit, vagy esetleg testi jelek, amik úgy érezted, hogy azért vannak, mert elnyomod magad? Tehát én mostanában kezdtem el megérteni, hogy nekem állandó felfázásos vesegyulladással kapcsolatos problémám is volt, Uh-huh, és nem tudom annak az okát, azon kívül, hogy persze igyak sok folyadékot, meg figyeljek, meg melegen legyen, meg ne fázzon meg papucs, meg ne hidegkövön, meg ilyesmin. És mindig volt egy érzésem, hogy ez máshonnan jön, mert bármilyen vitamint szedek, bármilyen gyógyszert szedek, tehát amikor már az ember beveszi rá az antibiotikumot, és 2 hét múlva ugyanúgy begyullad, akkor ott már úgy valahogy érzi, hogy ez nem feltétlen csak erről szól. És ahogy elvégeztem ugye ezt a mentorprogramot, és egyre jobban megtanultam saját magamat érzékelni, akkor kezdtem el így ezeknél az oldásoknál is érezni, hogy ha maga az életbe vetett hitem egy picit is megrendül, hogy nekem egyáltalán jogom van itt a földön élni, akkor már is jön a megfázás. uh-huh, uh-huh. De szép Felfázás. felismerés. Igen, és amint ugye az Innerwise-nak bármelyik eszközét is, akár mert én ugye nagyon szeretem a színekkel való dolgozást, vagy a vizualizációt, vagy a frekvenciákat, amint megpróbálom a vesét úgymond áramlásba tenni, vagy gyógyítani, egyik napról a másikra nem kell gyógyszert szednem, és elmúlik. Fantasztikus. És ezt már akkor érezted esetleg, amikor a kihívás volt, hogy ez már a program alatt? A kihívás alatt még nem, mert ugye Uh-huh, ott még nem nagyon mertem bízni magamban, hogy én ezt jól uh-huh, csinálom. És a program alatt, ugye az első oldásnál, amit ugye kapunk, ezekre is húztunk, ugye oldottuk, és utána hónapokig meg se jelent ez a vese probléma és a vesegyulladás. Aztán ugye, hogy tovább dolgoztam magamon, nyilván ugye szűkítettük a kört, és a kicsin családom is ugye elkezdte érezni a változást is, hogy nehogy már anya ne legyen minden alkalommal is elérhető. Egy kicsit ugye konfliktusos volt itt itthon a környezet, uh-huh, és akkor megint elkezdtem így magamba roskadni, úgymond, hogy egy kicsit megint, biztos, hogy én ezt jól csinálom. Biztos, uh-huh. hogy akkor valamit nem rontottam el, és akkor újból jött a fölfázás, aztán ugye megint voltam egy ilyen közös oldáson, ahol ugye egymással gyakorolhattunk, és másnapra úgy keltem föl, hogy nem vagyok felfázva. Fantasztikus. Tehát, hogyha te visszakapod önmagad, és újra önmagadat éled, és megvan újra az életbe vetett hited, az önmagadba vetett hited, akkor tulajdonképpen elmúlnak a testi tünetek. Nagyon szép. Igen, igen. Tök jól megerősített, hogy igen, hogy én lehetek saját magam, ha harcos is, vagy ilyen konfliktusos is körülöttem a mező, akkor is legyek türelemmel,
és Uh-huh. próbálják meg kilépni ebből a mezőből, hátrébb lépni, amit ugyanúgy ugye megtanulunk a mentorprogram alatt, és tényleg vannak ilyenek is, mint hogyha tényleg lelépnék a szőnyegről, annak a konfliktus mezőnek a szőnyegéről, és egy ilyen vitás helyzetben nekem nagyon jó volt megtapasztalni, hogy hátrébb tudok lépni, tudom Uh-huh. látni a másikat is kívülről, magamat is kívülről, és nem tovább vitázni, nem is elmenekülni, hallgatni, tehát hogy végighallgatni a másikat, és egy-két mondattal elmondani ezeket a mondatokat, és attól a másik teljesen lehiggadt, és tudunk másképp beszélgetni Mm. utána. De szép, most ez így meg is jelent a kép a szemem előtt, mert én ebből azt hallom ki, hogy kilépsz a konfliktusból, kicsit hátrébb lépsz, rálátsz, és mivel kiléptél ebből a konfliktusos mezőből, nyugodtá válsz újra egy pillanat alatt, és már érkeznek a megfelelő mondatok, tehát intuícióból megint tudsz működni, és olyat mondani, megérezvén a másikat, hogy neki mi az, amire szüksége van, hogy hallja. De szép ezt így hallani. Igen, és ugye utána tehát hogy ilyenkor nekem mindig nő a magamba vetett hitem is, hogy de Mm. jó volt, akkor ezt meg tudtam csinálni, és nem a másikat manipulálom, hanem hátrébb léptem, én lehiggadtam, és az ösztönösen, igen, ahogy mondod, jön a mondat, és azzal a másik is pontosan le tudott higgadni. Segítettél, tudsz segíteni a családodnak. Aha. Igen, igen, igen. Ó, És ez nagyon tök jó. jó. Tényleg, hogyha magamban ezeket rendezem, és tudom, hogy hova lépjek, mikor, milyen eszközt használhatok, és azt beépítem ugye a mindennapi életembe, akkor ez így nagyon szépen ki tud simulni, és ugye a családra is hatással van. És egyébként most erről így eszembe is jutott a kérdés, hogy lehet, hogy nehéz lesz így összességében, de esetleg összefoglaló jelleggel tudsz olyat mondani, hogy mi az, ami megváltozott az életedben így az elmúlt 3 hónap során? Ami biztosra megváltozott az, hogy már nincs lelki ismeret furdalásom, hogyha mondjuk valamire nemet mondok. Uh-huh. Ha példát akarok mondani, mondjuk tök éhes vagyok, tegyük föl. Megcsináltam mondjuk mindenkinek ugye a kajáját, tehát csak oda kéne menni, és ki kell szedni. Tenni, és elkezdem mondjuk az enyémet megcsinálni. És nincs már lelkiismeret furdalásom, hogyha oda jön a családom bármelyik része, hogy jaj, de én éhes vagyok. Ha éhes vagy, tudsz szedni magadnak, mert már vagy annyira idős, tehát Uh-huh. nem, és nincs lelkiismeret furdalásom, hogy akkor most nem szedtem ki neki, és ez is egy párbaj, mert nyilván ezt is le kell meccselni, hogy nem kell mindig mindenkit ugye kiszolgálni, de nyilván mivel ugye ezt szokta meg a környezetem, akkor először azért ők megpróbálnak Uh-huh. visszahúzni, hogy de hát eddig megcsináltad. Tehát ezek mind kicsi játszmák, de mégsem élem meg játszmának, hanem tök higgadtan tudom mondani, hogy de most légy szíves, szedd ki magadnak, mert én még a saját kajámat nem csináltam meg, és én is Uh-huh. szeretnék enni. És nem is alakul ki vita. Tehát, hogy ami így változott, ilyen apróságokban, Uh-huh. az mindenképpen megváltozott, hogy nekem sincs lelkiismeret furdalásom, ha nemet mondok, és a másik, ami nagyon sokat változott, hogy ugye én nagyon-nagyon, tehát hogy ha valaki mondott valamit, azt én nagyon magamra tudtam venni, és tudtam úgy működni, hogy nehogy már rosszat mondjam. Tehát, hogy nem is Uh-huh. kellett kimondani, elég ha rám nézett. Ha már rosszul nézett rám, akkor én már tudtam, hogy mit kell másképp csinálni. Még akkor is, hogyha mondjuk valami olyan dolog történt, ami nekem fájt. Uh-huh. És ugye ezekkel a gyakorlatokkal kimerek állni a saját érzéseimért. Tehát, hogyha mondjuk kapok egy olyan mondatot, hogy jaj, de hát én nem is úgy gondoltam, meg én most túl reagálod, Uh-huh. akkor utána azt merem kimondani, hogy nem reagálom túl. Ezt Uh-huh. én így érzem, lehet, hogy nem így gondoltad, de én így érzem, és az én érzésem valós. Ha nem akarsz Uh-huh. bocsánatot kérni, ne tedd, de az én érzésem valós. És hogy Igen. ezeket kimerem mondani, az nekem egy nagyon nagy változás. Mert ezeket ugye eddig mind nem mertem kimondani, magamban gyűjtögettem, magamba forrongtam, de nem tudtam elengedni, Uh-huh. mert ki sem mertem mondani, hogy ez engem bánt. Uh-huh. Uh-huh. Tehát oldottál annyira, ugye a gyakorlatok során, hogy ezeket megmerted lépni, kimertél Igen. állni magadért, és ezáltal meg tudott változni a dinamika. És nagyon Igen. fontosat mondtál, hogy a te érzésed valós. Tehát az, amikor elérkezünk oda, hogy az én érzésem fontos és valós, és már nem mások mondják meg nekem, hogy én mit érzek, mit érezhetek, ez nagyon fontos, mert itt ugye megtörténik az a pillanat, amikor kimondod, hogy amikor te ezt csinálod, vagy így és így viselkedsz velem, akkor bennem ez és ez történik. Tehát van lehetősége meghallani a másiknak, hogy az, ahogy ő reagál, meg ugye önreflexióra is készteti őket, az akkor most anyát megbántja. Ez szerintem nagyon fontos, és ez mindannyiunknak egy nagy tanulság, hogy igen, amit érzek, az valós, meg kell tanulnom kifejezni,
higgadtan kifejezni, ugye ebben segít azért a program, hogy tudjunk aztán, vagy először higgadtak maradni, és úgy kifejezni magunkat, és ilyenkor van lehetőség a változásra, mert ugye akkor már megtörtük ezt a dinamikát. Az egész körülöttem lévő mezőt meg tudja, vagy kapcsolatokat meg tudom Uh-huh, saját magamnak tisztítani, és ezekre az eszközökre gondoltam én, hogy így az erdőben, ha csak oda ki van téve az ember, eszköz nélkül uh-huh, ott vannak az eszközök, és lehet mondani, meg ki lehet írva, hogy ez az elengedés eszköze, ez a nem tudom én mi, uh-huh, hogyha nincsen tapasztalás, tehát nem tudom, hogy mit kell érezzek, és azt nem lehet kiírni a falra, hogy na, most ezt csinálod, és ezt kell, hogy érezd. Azt uh-huh, vagy megérzékelem, vagy nem. És szerintem uh-huh. az Innervice gyakorlatai, meg ahogy te összerakottad a programot, azzal pontosan azt tudtam begyakorolni, hogy én hogy érzékelek, és a mentén már el tudok indulni magamban is, és másokon is. Tehát, hogy az apró részletek így összerakottak, és nem is Igen. csak az, hogy meg ki van írva, hogy mondjuk, hogy mit csinálj, hanem hogy azt hogyan tudod megtenni. Mert szerintem itt a Igen. hogyanon van a hangsúly, hogy oké, itt az eszköz, és tök jó hangzik, hogy majd én ettől el fogom tudni engedni a valamit, de hogyha nincsenek meg az apró lépések egymás után, hogy hogyan rakom én azt össze, vagy hogyan fogom elengedni, akkor nem fogunk tudni nagyon előrébb jutni. Csak maximum a düh meg a frusztráció növekszik bennünk, hogy oké, értem, és már 5 éve is értettem, de nem jutok előrébb, mert nincs meg a hogyan. Uh-huh. Igen, mert ugye ugyanabba a csapdába léptem be, hogy én persze tudom, de amikor ugye ott vagyunk mondjuk a vita, vagy a féltetjük, hogy megbántanak minket, akkor ott tök más impulzusokkal ugye dolgozunk, és nem biztos, hogy eszembe jut, hogy hú, várjunk, hogy is volt a könyvben írva? Hát úgy volt írva, hogy ilyenkor ezt és ezt kéne csinálni. Tehát, Uh-huh. hogy így értem, hogy ezért jó szerintem ez az Innerwise, mert olyan gyakorlatokat csinálunk, ahol nem ki van írva a falra, hanem amikor már van egy vitás helyzet, akkor van érzékelési tapasztalatom, ugye belehangolódunk, akár a rosszba is belehangolódunk, de utána rögtön ugye kilépünk, és ezekkel olyan, mintha megtanítannánk saját magunkat, hogy na majd akkor, amikor ott élesbe lesz, tehát hogy úgy értem, hogy mintha úgy kellene megtanulnunk vezetni, hogy csak papíron. Tehát le van írva, hogy ott a kanyar, akkor jobbra kell kormányozni a kormánnyal. De nem vagyunk beleültetve az autóba. Uh-huh. A Uh-huh. Minervájban meg bele ülünk próbakörökre az autóba, hogy majd, amikor kimegyünk az élethelyzetbe, akkor érzékelni tudjuk, hogy hops, tényleg, itt most hátralépek a szőnyegről. Uh-huh. Igen, és ez az, amikor azt szoktuk mondani, hogy az Innervice tulajdonképpen integráljuk az életünkbe, és ez egy életfilozófia, hogy amikor már ezt megtanultuk, akkor ezzel együtt élünk. Tehát ez belénk ég, ez belénk épül, ez bennünk van, és nem tudunk már máshogy, tehát ha vissza is akarnánk kényelmesedni, nagyon gyorsan jelez a testünk, hogy, vagy az érzékelésünk bármilyen érzékszervünk, hogy stop, nem. Az már lejárt, az már egy halott tér, és így kell tovább menni, ahogy elkezdtük. Igen, és ugye azt is megtanulj, azt is legalábbis én eddig, ugye akár a testi dolgaimra nem figyeltem. Uh-huh, Tehát nem figyeltem, ugye, hogy a testem jelez, méghozzá jó sokat jelzett, csak én mindig ugye szőnyeg alá söpörtem. Gondolok mindig én arra, hogy nagyon sokat fájt a fejem. Jó van, uh-huh, akkor biztos fejfájós vagyok. Akkor csináljunk fülpiercinget, vagy ilyen migrén piercinget. Akkor az majd biztos, hogy elmúlasztja. Nem múlasztott el. Mert uh-huh, hogy nem feltétlenül ez az oka. Tehát, hogy addig fog a szervezet igen jelezni, amíg arról az útról, amiért jelzést adott, azon nem kezdünk el egy kicsit gondolkodni. Vagy uh-huh, igen, beveszek mondjuk egy fájdalomcsillapítót, és akkor tök jó pipa, elmúlt a fejfájás ideiglenesen. uh-huh, uh-huh. És ez Igen, szerintem tök jó dolog, hogy újra higgyek a saját testembe, hogy nem azért jelez, mert nem tudom, igen. éppen nem tudom, olyan kedve van, hanem azért, mert mondjuk lehet, hogy túl sokat dolgoztam a számítógép előtt is, vagy Uh-huh, túlhergeltem mondjuk magam uh-huh, valamin, és ő most szeretne, nem tudom, erdőbe sétálni, most mondtam csak valamit. uh-huh. Vagy benne vagyok egy csapatban, egy helyzetben, egy kapcsolatban, egy munkahelyen, ahol nekem nem jó, és régóta nem jó, csak nem vagyok hajlandó felismerni, mert félek attól, hogy mi lesz, ha kilépek. És igen, Igen. ezek nagyon fontosak, hogy ezt érezzük, és akkor merjük is megtenni. És az a szép, ugye, hogy meg is fogjuk tudni tenni ezeket, mert ott lesz majd a bátorság, ugye erősítjük magunkat belülről, és nem csak, hogy látom és észreveszem, hogy ez engem már nem szolgál többé, sőt, egyenesen át nekem, hanem meg is tudom tenni ugye az oldások kapcsán kioldott traumákkal, feszültségekkel, sérülésekkel, meg is fogom tudni
azokat a lépéseket, amik ahhoz szükségesek, hogy én újra egészséges legyek minden szinten, ugye, és harmóniában élhessek. Igen, mert ugye egy munkahelyen, hogyha valaki nem jól érzi magát, ugye mert ez is nagyon foglalkoztatott már régóta, hogy ott azért nagyon nehéz, igen, hogy úristen, hogyha én kilépek a munkahelyről, akkor biztos, hogy máshol jó leszek. Tehát, hogy igen, ez egy ilyen nehezebb téma, hogy Uh-huh. csak úgy nem olyan könnyen mondja az ember, hogy hello, szevasz. Igen, ez egy Ebben, folyamat azért mindenképpen. Uh-huh. vagy hogy biztos, hogy lehet, hogy akkor csak ott is nem álltam ki magamért. Tehát, hogy lehet, Uh-huh. hogy azért vagyok mondjuk túlterhelve, mert soha nem mondtam ott se nemet, akkor most én rossz helyen vagyok a munkahelyemen, és váltsak másik munkahelyet. Nem biztos, hogy ez a megfelelő, mert valószínű ugyanezt fogom csinálni a következő munkahelyen is. Uh-huh. Hanem akkor mit kell változtatni? Nemet kell tudni mondani ott is ugye embereknek, mert a saját Uh-huh. dolgomat elvégzem, azért megkapom a jutalmamat, vagy hogyha elrontom, akkor megkapom azt a jellegű jutalmat, de nem kell mindig mindenkinek igent mondanom, hogy Uh-huh. segítek. Igen. Igen, ugye, és ez az életenergia rovására is megy, ahogy talán még a kihívásban is szerintem említettem, hogy ha nekünk megvan a saját 100%-unk, tehát hogy én jól vagyok, és van feleslegem, akkor abból nagyon szívesen adok, és szívesen segítek, de amikor csak egy belső vagy egy külső kényszer alapján szeretnék segíteni, az biztos, hogy az életenergiám rovására megy. És ezt nagyon jól mondod, igen, hogy mindig önmagunkban kell keresni a változást, illetve az nagyon fontos még ugye, hogy mindig a mező győz, tehát nem elég csak önmagamat, hanem a családmezőt, a munkahelyi mezőt, a kapcsolati, kollegális mezőt, akármit megnézni, és onnan kitisztítani azt, ami nem odavaló. És ez nagyon szép, amit mondasz, hogy azt érzékelem, hogy az egész családodra kihatása van, tehát már a családmeződ is megváltozott, illetve a munkahelyeden is akkor ezek szerint már máshogy vagy jelen, már sokkal jobban te vagy, önmagad vagy. Igen, mert ugye azon szoktam elgondolkodni, amikor mondjuk megtörténik, és hallok mondjuk egy ilyet, nyilván rosszul esik, és zavarja az igazságérzetemet. Mit Mhm. csinálna a régi pirigi? Oda menne az emberhez, és kikérni magának. És akkor ez így meg is szűnik, hanem inkább afelé kezd most el átfordulni, hogy magamban, hogy mi van akkor, hogyha mondjuk annak az embernek nemet mondtam volna. Nem szeretne. Akkor nem érdekel, a munkahelyen vagyok. Az ő dolgát miért nekem kéne megcsinálni? Mondhatom neki ott is ugyanúgy, hogy ne haragudj meg, nekem most ezt nagyon sürgősen meg kell csinálnom, nem tudok a tiéddel foglalkozni. Így van. Ez nagyon szép, mert szerintem ez az, amit mindenki nagyon pontosan lát, de nem tud megtenni. És most visszautalok megint az erdőre, meg az eszközökre, ez nagyon szép kis hasonlat, hogy az eszközök kellenek ahhoz, meg a gyakorlat, hogy ezt le tudjuk hozni megélés szintjére is. Szuper! Van-e egy olyan, amit szerinted nagyon hasznos volt, mondjuk a leghasznosabb tudás, amit itt kaptál a 3 hónap alatt? Mármint ilyen eszközszerű. Akár, igen, vagy tapasztalás, bármi, ami így eszedbe jut. Hát így összességében, ha a tapasztalás is lehet, akkor mondom azt, hogy megtapasztalhattam, hogy az én érzéseim, azok az érzések, amik bennem vannak, azok valósak. Uh-huh. És ezt nem másíthatja meg senki, és azt, hogy én ezt kultúrált módon éreztethessem, vagy elmondhassam, azt szabad. Uh-huh. Uh-huh. És hogyha ezt megteszem, akkor nem fog összedőlni a világ. Nyilván lesz olyan ember, akinek nem tetszik, az lemorzsolódik, de hogy Uh-huh. ugye nyilván ugye a legnagyobb félelmünk általában igen, mindig ugye a család, hogy úristen, ha én ezt kimondom, akkor nem tudom, elhagynak. Nem hagytak el. Uh-huh. Sőt, lehet, hogy meg is erősödik akár ezáltal a kapcsolat, vagy a bizalom, mert Igen. ugye a sok bizonytalanság, ami konfliktusba torkollott, az lehet, hogy most egy stabilitássá érik, változik Igen. lassan. Uh-huh. Igen. Amikor ugye elkezdjük ezt az utat, akár ebbe az erdőbe, hogy tök jó, de tök egyedül vagyok, és akkor úristen, az ismeretlen, az tök félelmetes. Uh-huh. Igen, de sokkal jobb. Uh-huh. Tehát érzed belülről, hogy lehet, hogy nehéz, néhány lépés, de tudod, hogy ez az igazi, és erre kell menni. Igen, ez egyébként nekem is ez volt az érzésem annó, és erről már mások is beszámoltak, úgyhogy ez az, ami szerintem nagyon fontos, hogy ezért is tudjunk megtanulni, érzékelni, hogy az első nehéz lépésnél ne akarjunk visszafordulni, mondván, hogy jaj, az élet akadályokat állít, akkor nem is erre kell mennem, vagy itt van egy fal, akkor arra nem kell mennem, hanem hogy de minden ennek ellenére érezzük magunkban, hogy de arra van az út, és lehet, hogy falat kell mászni, vagy sziklát kell mászni, és egy kicsit rögös, kicsit sziklás, de hogy ez lesz az igazi, mert ha ezt leküzdöm, akkor utána milyen szép ajándékot kapok, mondjuk gyönyörű kilátás a hegyről. Igen, mert ugye azért gondolom az agyunk tök simán szeretne visszahúzni, Uh-huh. mert ugye ő mindenre itt tudja a megoldást, meg ugye eddig
Hát föltérképezte, hogy mikor mit kell csinálni, és akkor tök jó, mert akkor ha azt csinálod, akkor ez lesz. Ha azt csinálod, akkor meg amaz lesz, de ugye ez így nem igaz. Mhm. Mert ugye Igen, mert dolgozunk. nagyon hamar ilyen rutinnál, meg megszokássá válik az élet, és akkor az meg pont azt veszítjük el, ami a legfontosabb, a szépséget az életünkből, az, hogy meglássuk az életnek az apró kis gyönyörűségeit, az értelmet tulajdonképpen. Hát mondjuk én onnan kezdtem, hogy én már tényleg azt se vettem észre, hogy süt a nap, vagy hogy kiteregnek a madarak. És Uh-huh. ezek most mind tök jók, hogy múltkor is ugye kimentünk, szerintem még tök hideg van, de olyan élesen csicsergett a madár. Igen, igen, ezek a nagyon apró dolgok is annyira szép, hogy ha ezt meghalljuk, meglátjuk, akkor ettől igazán érezhetjük, hogy élünk. Pedig csak egy madárcsicsergés, ugye most idézőjelben a csakot, de mégis, hogy oda gyönyörű az élet. Igen, Mhm. igen. Hogy ezek így mindig jó, ilyen, nekem nagyon jó érzés, hogy idáig el tudtam jutni, hogy nem csak ez a mókuskerék, meg az akármi, meg hogyha érzem magamon, hogy na, már megint elkapott a mókuskerék, és kezdek ugye már feszült lenni, mert nyilván a testem jelez, és most már ugye érzem, akkor ez egyből eszembe jut, hogy ó, stop, már megint mit csináltál? Föl se keltél, el se mentél a mosdóba, nem is reggeliztél, stb. Akkor megállsz egy kicsit, és újból Mhm. visszarakod magad az érzékelés világába, és nem csak a rutin. Mert mi van akkor, hogyha nem tudom megcsinálni azt a napi sok teendőt, amit én saját magamnak állítottam föl. Tehát senki nem kérte, saját magamnak állítottam föl. Na ez még egy szép felismerés, hogy senki nem kérte, hanem az évek során ezt mind magunkra pakoljuk, hogy de még ezt is kell, meg akkor leszek szép, meg jó, meg szerethető a másik számára, hogyha ezt, sőt, még azt is, meg egyre többet megteszek. Uh-huh. Igen, igen, és ugye utána régen, hogy ebből volt a kirobbanás, és nyilván most már így értem, hogy mit nem értett a környezetem, hogy ők nem ezt kérték, ők nem kérték. Ezt én állítottam föl saját magamnak, aztán kicsit túl sokat állítottam föl, és akkor meg fölrobbantam. Igen, és csak ott szokott ugye megállni a történet, hogy ők nem kérték, fölépítettük, és viszont visszaépíteni ezt már nagyon nehéz. Hogy eddig már ennyit adtam, akkor most hogy vonjam el tőlük, mert akkor ezt már biztos érzékelni fogják, hogy eddig ekkora volt, amit én adtam, most meg, hogyha tehetném, akkor összeszűkíteném akár egy ilyen kis buborékra. Ez a konfliktusos része a Uh-huh. dolognak, de hogy ez nem egy ilyen csata kell, hogy legyen, hanem szerintem megtanulható a mentorprogramban, hogy ha gyakorolunk, és tényleg megtanulunk érzékelni, hogy amikor így érezzük, hogy ez a csata már nem arról szól, hogy kiszedi ki a levest nekem, hanem arról, hogy a család többi része azt szeretné, hogy minden ugyanolyan legyen, mint régen, és te Uh-huh. ugyanannyi sokat adjál. Az ember akkor is tudjon hátralépni, és ezt higgadtan közvetíteni, hogy értem, megértem, de nekem akkor is ez a határ. És Uh-huh. előbb-utóbb el tudják majd fogadni, hogy már az nem normális, de nézzétek meg, mit csináltam hétvégén. Reggel 5 órakor fölkeltett a cica, hogy ő éhes, oda mentem, mint egy kis robot, odaadtam neki az ennivalót, amíg ti aludtatok, megfőztem az ebédet, megsütöttem a sütikét, megcsináltam a reggelit, fölkeltetek, kiszedtem a tányérra, stb. És még nem volt ugye délután. Uh-huh. Elfáradtam. Tehát holnap nem szeretnék ennyit adni. Hogy ezt még egy gyerek is megérti, hogy nézd meg, anya, mit Uh-huh. csinált, fölkelt. Röt, ebbe Uh-huh. elfáradunk. És ebben az a szép, hogy ezzel őket is tanítod, hogy ők is Igen. majd hosszú távon kimondhatják a saját szükségleteiket, sőt, tehát, hogy jelezhetnek mindent, sőt, meg is tehetik azt, amire nekik van szükségük, ami őket táplálja. Igen, meg ugye azt is szoktam ugye mondani, hogy most lehet, mit tudom én, idegesen reagáltam, és akkor ki tudom mondani, hogy bocs, ne haragudj, azért voltam ideges, mert ma megint én, Uh-huh. nem ő, túlhajszoltam magam. Uh-huh. És akkor nem azon, hogy nap már megint ugye miattuk. Ezt magamban is jó volt fölismerni, hogy azzal, hogy én magamnak belistáztam a napot, tök sok teendőkkel, azt be kellett látni, hogy tényleg nem ők kérték. Én ezt azért csináltam, mert azt hittem, hogy Uh-huh. akkor fognak szeretni. Igen, és utána át lehet látni, hogy oké, nem kell ennyit adni, elég a fele is, és ugyanolyan boldogok leszünk, sőt, boldogabbak, mert én is Igen. ellazultabb tudok maradni, pihentebb tudok maradni, és a család sokkal jobban egyben tud maradni ezáltal. Igen, ez volt az én felelősségem, hogy fölismerjem, hogy ezt nem ők kérték, és ezt én fogom tudni csak megváltoztatni. Tehát Uh-huh. úgymond be kell látni a saját egómnak, hogy én is hibázok. Ezek a felismerések és magam felé beismerések, ezeket a mentorprogramok alatt a saját magam érzékelésével mind-mind-mind szép lassan így kisimultak, úgymond maguktól. Tök ösztönösen jöttek maga a tapasztalások, ami nagyobb önbizalmat adott. Uh-huh. Ó, nagyon szép, ahogy így mondod, így csak itt mosolyogok magamban is, hogy ha
tulajdonképpen, hogy jól látom így a nagyképet, akkor ez az önismeret, vagy ez a fajta érzékelés, önmagad érzékelése adott a legtöbbet, illetve az, hogy a gyakorlatokat, vagy az eszközöket egy ilyen nagyon gyakorlati útmutató mellett tudtad végigcsinálni, és hogy ebből kijött egy olyan dolog, ami már azt adja neked, hogy igazából fölkelve is tudod, hogy te ki vagy, te vagy, te nem a másik vagy, nem mondjuk az anyukád elvárásainak felelsz meg, vagy a családodnak, hanem érzékeled, hogy te ki vagy, mik a helyes lépések, és érzed, hogy hol vannak a másiknak a határai, és mi az, ahol te beléphetsz akár segítőként mondjuk a gyermekeidnél, vagy ahol egy kicsit hátrébb állsz meg egy lépéssel, hogy ez már az ő kompetenciája, és ezt tudod, hogy tudja, mert megtanítottad neki. Szóval hogy igazából azt érzékelem, mintha így letisztult volna így az életed, és hogy nyilván ez még persze tud tisztulni, mert soha nem vagyunk készen, de hogy azt érzem, hogy egy ilyen hatalmas lépést tettél meg fejlődésedben. Igen, ezt jól összefoglaltad, mert én most belül, tehát hogy eddig a mentorprogram előtt, ugye tényleg ilyen elveszettnek érzem magam, és mondom, én nekem így ez az erdő jutott az eszembe, mint aki próbálkozik. És akkor egy idő után Uh-huh. attól úgy befeszül, mert jaj, ez most nem sikerült. Azt éreztem a testemben, hogy ez mindig egy ilyen készenléti állapot. Uh-huh. Viszont ugye most, hogy már vannak tapasztalásaim, és magabiztosabb lettem, és tudom, hogy fogok tudni jó döntést hozni, még akkor is, hogyha néha ugye hibázunk, elesünk, de akkor is ugye így tudom, hogy akkor nem dől össze a világ, Uh-huh. hanem akkor is megy tovább, és tudom, hogy akkor azt hogy tudom helyrehozni, vagy megoldani, és ettől viszont ott legbelül már nem azt érzem, hogy én elveszett vagyok az erdőbe, hanem maga az erdőben lévő dolgokat lehetőségnek érzem. Az egy ilyen belső nyugalom. Ha még mondjuk nem jól döntök, akkor is tudom, hogy nem lesz semmi baj belőle, mert akkor az is egy tapasztalás volt. Uh-huh. Nagyon szép. Akár egy ilyen végszó is lehetne. Nagyon tetszik, ahogy így elmondod ezeket a folyamatokat, mert ez igazán látványos, és szerintem ez másokat is megérint, mert nem is gondolnánk, de nagyon sokan nagyon hasonlóan érzünk és éljük az életünket, és szerintem ez nagy segítség másoknak. És akkor itt meg is ragadom az alkalmat, hogy egy ilyen utolsó kérdésként feltegyem, hogy te, Brigi, személy szerint ajánlanád-e másoknak ezt a programot, és hogyha igen, akkor mit tudnál esetleg nekik mondani? Hát én, akinek egy kicsit is kétsége van, akár magában, vagy akár ebben az életben, hogy ez a világ ez nem szép és nem jó, biztosan ajánlanám, vágjon bele, mert ennél meg fogja tudni tapasztalni, hogy itt nem tud rosszat csinálni. Hogyha gyakoroljuk azokat a dolgokat, ugye, ami a mentorprogram alatt van, akkor abból csak jót tud utána kapni az ember. Tehát, hogyha van úgymond kitartás a gyakorlásra, akkor biztos, hogy nagyfokú magabiztosságot fog kapni. És hogy érzed, hogy elég volt ez a 3 hónap arra, hogy tényleg elkezdjen megváltozni az életed, vagy ezt túl szoros tempónak érezted? Nyilván nem 180 fokot fordult még az életed, de azt érzem, hogy így elindult azok alapján, amit láttam, hallottam, ugye útközben is tőled, meg most is, amiket elmeséltél, hogy az irány megváltozott, de igazából egy olyan visszajelzésnek örülnék, hogy te mit érzel, hogy elég volt ez arra, hogy tényleg meglásd és elindulj abba az irányba, amit te igazán szerettél volna. Nagyon tempósnak, nem mondanám, hogy nagyon tempós volt. Szerintem, hogyha hetente úgymond magára van az embernek ideje, összességében 3-4 órát foglalkoztam ezzel, a magával, a gyakorlatokkal. De maga a feladatokat végigolvasni, végigcsinálni, kipróbálni egyszer, azt szerintem ilyen heti 3-4 óra, úgyhogy ha valakinek van saját magára 3-4 óra, elhatározza, hogy akkor most már nekem is van én időm, Uh-huh. Ez és nekem, fontos. Igen. igen, és nekem még ez volt a másik, hogy na, akkor ez az enyém. A csoporthívással együtt, és a feladatokkal együtt, és ez akkor is az enyém. Úgyhogy azért mondom, hogy szerintem nem volt húzós, mert az, hogy egy héten 3-4 órát magunkkal foglalkozunk, az nem sok. Uh-huh. És ez a kevés idő is elég volt ahhoz, hogyha jól emlékszem, akkor szerintem már a 4. héten abszolút azt éreztem, hogy úristen, itt valami változás kezdődik. Szuper. Nagyon köszönöm. Igen, én is ezt reméltem, hogy elindul már a változás az elején, amikor építettem föl a programot, volt egy ilyen érzékelésem, hogy aki beleteszi az időt, és igen, fontossá válik önmaga számára, az már az elején el tudja kezdeni megérezni egy kicsit is, hogy akkor, ha itt folytatja, ebbe az irányba megy tovább, akkor ki tud nyílni ugye számára is a világ, a lehetőségek, és át tudnak alakulni szeretettelivé kapcsolatok, vagy az élet ugye a nem túl szépből a szépbe, a harmóniába, szóval meg tudjuk látni.
Úgyhogy én nagyon-nagyon köszönöm neked ezt a visszajelzést, és kívánom, hogy folytatódjon így tovább az életed, illetve hát kapcsolatban maradunk, ugye, mert nem zárul be a program, ezt mindig Igen. mindenkinek elmondom, hanem amíg ez a program tart, amíg én ezzel foglalkozom, addig mindig nyitva marad, és mindenkit szeretettel várok a csoporthívásokra, illetve egyéb foglalkozásokra. Úgyhogy nagyon köszönöm, Brigi, hogy itt voltál. Én is köszönöm. Szia! Szia!